ugyanazon négy lovag őrködik elől váltásban. Talán oda bent számottevő sereg vár. Úgy van. Honnan tudjuk, hogy itt őrzik a franciát? Itt van ő. Kiszimatolom az arroganciát. Az éjszakai ajtó vasfeletes, a kaput szekerek állják el. Ez az egyetlen út. Úgy sejtem, a szökevény iker még nem jutott be. Nem állnak kész ellétben. Ne kéresd már magad! Igaz, alaposan fel kell mérnünk számukat, majd kicsalni őket. Jó emberek! Na gyere csak! Ez az! Ash! Bocsáss meg! Bernadette! A pataknál találkoztunk. Bűbájos lány. Nem szószátjár. Ami elismerem, kedvemre való. Minden férfi erre vágyik. Egy gyönyörű néma ünőre. Na de telje! Viselkedj! Nosza! Megállj! Ha, üdvözlet! Jó lovagok! Friss húst hoztam nektek! Az erdőt járván megláttam, hány éhező lakik itt. Nincs elég éhes száj egy egész jószághoz. Hát füstöljétek meg! Vastag a zsírja! Kitart egész télen! A jelek szerint Pembroke csupán fél hat testtel utazik. Nehogy felhívja magukra a figyelmet száműzött nemesével. Ravasz prémvadász. Reggel odébb álljunk, de intézünk magával viszi. Kötözd a lovak mellé. Mit szólsz? Bölcs javaslat. Megállj! El ne vidd az ünődet. Félek-e, leány, nem szíveli a lovak társaságát. Felkavarják zsigereit. Ízetlen lesz. Alászolgálja. Bizonyára megéheztél. Hol vannak a gyermekeim? A kisdet komornámmal a legénykére a pap ügyel. Nem mehetek gúzsba kötött kézzel. Megetetsz, mint egy pulyát? Úgy van. Vagy nem ehetsz. Azt mondtad, választhatok. Ha elfogadod Isten igazságát ez ügyben, ha elismered, hogy Wilkin nem árult el, hiszen nem ő hites urad, ha meggyőzöl, hogy képes vagy mindenre, említésre sem kerül támadásod, és teszek róla, hogy neked és gyermekeidnek legyen otthonotok és munkátok itt Ventrishire-ben. Adj Isten, jó lovagok! Kisöcsém szegény, gyakran megkedveli zsákmányunkat.